Just because you can trade anywhere, anytime, doesn't mean you should. Sometimes it's better to keep things simple, concentrate, focus. Admiral Markets understand your needs, so you can trade FX, safe in the knowledge that you're getting the best possible service, without special effects. Admiral Markets, because trading foreign exchange is exciting enough. Szeretettel köszöntelek a befektetők hétvégéjén. Horváth Attila vagyok, az Investmentors Hungary ügyvezetője. Mai előadásom egy nagyon érdekes témát fog boncolni, méghozzá az, hogy az államkötvényekkel hogyan lehet elérni a jelenlegi 2%-nál, amit ugye a kincstárjegy kínál, lényegesen magasabb, akár 5% kamatot. Illetve hogy mik azok a titkok, apró trükkök az állampapírral kapcsolatban, amiket eddig több mint valószínű, hogy nem tudtál, de az biztos, hogy így összefoglalva, kontextusban még biztos, hogy nem hallottad. 5, 4, 3, 2, 1, 0,9. 0,9%. Hihetetlen, hogy ennyire az alacsony kamatszintekhez jutottunk. Az elmúlt évek során hónapról hónapra, negyedévről negyedévre gyakorlatilag nulla közelébe kerültek a kamatszintek. Magyarországon még viszonylag későn, de Európában, illetve Amerikában ez már sokkal korábban beköszöntött. Ez az alacsony kamatszint gyakorlatilag már a befektetőknek a teljes rétegét mozgásra kényszerítette. Hiszen aki korábban még bankbetétben vagy államkötvényben tartotta a pénzét, az is besokalt attól, hogy 0 és 1% közötti kamatot tud kapni a bankokba, államkötvényekkel pedig például a kincstárjeggyel 2%-ot. A mai előadásomban arra fogom megadni a választ, hogy hogyan is lehet elérni ugyanúgy magyar államkötvénnyel a jelenlegi 2%-nál ennél sokkal magasabb 5% kamatot is akár, vagy akár még többet. A előadásban ezen kívül lesz még szó nem csak arról, hogy hogyan tudsz 5%-nál több kamatot elérni, hanem arról is, hogy mik azok a titkok, apró trükkök az állampapírokkal kapcsolatban, amiket eddig valószínű, hogy nem tudtál. De az biztos, hogy így összefoglalva még soha nem hallottad őket. Lássuk is, hogy mik azok a titkok, amik az állampapírokat övezik. Az első, bármennyire is triviálisnak hangzik, az, hogy az állampapírokat el lehet adni. Nap mint nap találkozok befektetőkkel, akik állampapírokat keresnek. És annak ellenére, hogy azt gondoljuk, az állampapír a lehető legegyszerűbb termék, hiszen egyszerűen csak megvásároljuk, odaadjuk az államnak a pénzt kölcsön, majd visszakapjuk érte a jelenleg 2%-os kamatot, ennél sokkal-sokkal több van benne. Sokkal-sokkal több mélység és sokkal több lehetőség és érdekes részlet. Érdekes módon sokan nem tudják azt, hogy az állampapírokról nem csak akkor lehet megválni, amikor lejártak. Ugye ez kifejezetten kellemetlen tud lenni, amikor több évre vásárolunk, 3-5 évre, hanem ennél akár korábban is meg lehet tőlük válni. A kamatnál többet is lehet nyerni vele. Ugye az állampapíroknál, hogyha el lehet adni őket, és hogyha te korábban vásároltál egy olyan államkötvényből, aminek magasabb a kamata, mint a jelenlegi, akkor az azt jelenti, hogy a jelenlegi körülmények között egy olyan államkötvény, aminek nem 2, hanem mondjuk 5 vagy 7% a kamata, többet ér. Így nem csupán azt a kamatot tudod megnyerni, ami rá van írva a papírokra, hanem ennél egy magasabb kamatot is el tudsz érni, és plusz még árfolyamnyerességet is tudsz zsebre rakni mellette. Kevesen tudják azt is, hogy az állampapírokkal sajnos veszíteni is lehet. Hogyha nem megfelelő időpontban adod el, akkor akár a másodpiaci eladásoknál is veszíthetsz pénzt, illetve, hogyha a futamidő lejárta előtt szeretnél túladni rajta, akkor fix veszteséggel kell kalkulálnod. Ez a rövidtávú kötvényeknél fél százalékot jelent, a hosszabb távúaknál, így a prémium államkötvénynél és a bónusz prémium államkötvénynél pedig 2% biztos veszteséget. Régebbi magasabb kamatozású államkötvényeket is lehet vásárolni. Ugye az első pontból következik az, hogy el lehet adni az államkötvényeket, akkor azok, akik korábban vásároltak, pár évvel ezelőtt, amikor még a kamatok ennél egy lényegesen magasabb szinten voltak, viszont szeretnék eladni az akkori kötvényeiket, akkor ezekből lehet is vásárolni.
Így lehetőséged van arra, hogy hozzájussál olyan magyar államkötvényekhez, amik évekkel korábban lettek kibocsátva, még mindig aktívak, hiszen például 5 évvel ezelőtt bocsájtották ki, de 10 évre, 15 évre, viszont az 5 évvel ezelőtti kamat 5-7%, ami rajtuk van. Így lehetőséged van azokat a kamatokat is élvezni, amiket a korábbi, több évvel korábbi állampapírok kínáltak. A jelenlegi állampapíroknál, hogyha vásárolsz, akkor évente egyszer fizetnek kamatot. Azonban a korábbi kibocsátások közül több olyan is van, ami ennél sűrűbben évente 2-szer fizet kamatot. Ez azt jelenti, hogy ha 5% kamatot kapsz, akkor azt egy évben 2 részletben 2x2,5%-ként adják oda. Ez persze egy jobb lehetőséget jelent, hiszen többször jussz bevételhez, illetve többször van lehetőséged arra, hogy újra befektessed a már megnyert kamatot. Mivel Magyarország elsősorban még mindig külföld fele van eladósodva, logikus, hogy Magyarország nem csak forintban vesz föl kölcsönt, hanem más devizákban is. Így lehetőség van arra, hogy ugyanúgy magyar államkötvényt vásároljál, de nem dollárban, hanem euróban, svájci frankban, fontban vagy akár japán jenben. Mögötte ugyanúgy a magyar állam áll, viszont a kamatokat, azokat egy magyarországinél, a forintnál is sokkal stabilabb devizában fizetik ki. Bármennyire is triviálisnak tűnik, de nem Magyarország az egyetlen egy olyan ország, aki kötvényeket bocsát ki. És ugyanúgy lehetőség van külföldről vásárolni kötvényeket más országoktól, így akár tudsz tőlünk nyugatra, Nyugat-Európából, vagy akár a tengeren túlról, a világ más pontjairól is vásárolni kötvényeket. A forintos magyar államkötvények egészségügyi hozzájárulásmentesek, ez azt jelenti, hogy ennyivel kevesebb adót kell fizetned utána. Ez természetesen azt is jelenti, hogy ennyivel több lesz majd a nyereséged, hogyha ilyen típusú kötvényeket vásárolsz. Külföldi bankokból is lehet vásárolni magyar államkötvényeket. Az elmúlt évek során, főleg az elmúlt 1-2 évben erősen megingott a bizalom a magyar pénzintézetek és a magyar bankokkal szembe. Budakes, Questor, Hungária, takarékszövetkezetek, DRB Bank, Széchenyi Bank, ugye ezek mind olyan események, amik a befektetőket egyre jobban ráveszik arra, hogy a pénzüknek keressenek más utat. Ezt mondjuk úgy, hogy mellette a magyar államkötvényt továbbra is egy nagyon jó, biztonságos befektetésnek tartjuk. Így lehetőség van arra, hogy a kötvényeket azokat nem Magyarországról, hanem külföldről, például Ausztriából vásároljuk meg. A kettő között az a nagy különbség, hogy Ausztriában ugyanúgy él a 100 000 eurós betétbiztosítás, viszont ott egy olyan 200 éves bankrendszer van, ami ez alatt az idő alatt egyetlen egy bankcsődöt se tudott felmutatni. A szabályozás is sokkal szigorúbb, a pénzintézeteket nem 5 évente egyszer, hanem évente 2-szer 3 különböző felügyelet ellenőrzi. Most pedig lássuk azokat a konkrét tippeket, ötleteket, amiket minden profi befektető alkalmaz. Ha csak ezt a 3 dolgot fogod megjegyezni az előadásból, és elkezded hasznosítani, akár azonnal, ahogy vége, már biztos, hogy sokkal eredményesebb befektető leszel. Az első az, hogy gondolkozzál hosszú távon. A befektetési piacon a lojalitást, a hűséget mindig magasabb kamatokkal díjazzák. Ha te nem egy évben, vagy néhány hónapban gondolkozol, hanem években, 3, 5, 10 vagy akár hosszabb évben, teljesen más lehetőségek nyílnak meg. Ez igaz a frissen kibocsátott kötvényeknél, de hogyha a korábbi kibocsátásokból keresünk a hosszabb lejáratúakat, akkor ott szintén áll az a lehetőség, hogy magasabb kamatok érhetőek el. Persze felvetődik az, hogy te nem szeretnéd elkötelezni magad. Nem szeretnéd azt, hogy bebetonozzad a pénzedet, nem szeretnél olyan döntést hozni, ami 5, 10 vagy ennél hosszabb időre is lekötelez. Viszont a jó hír az, hogy bármikor eladhatod ezeket a kötvényeket, így a hosszabb távon való gondolkodás még nem jelenti azt, hogy hosszabb távon el is kell kötelezned magad. Hiszen bármikor, hogyha jön egy jobb lehetőség, vagy akár megemelkednek újból a kamatok, vagy nehogy Isten szükséged van a pénzre, ezeket a kötvényeket bármikor eladhatod, és ugyanúgy készpénzét teheted. A második fontos tanács, hogy vásároljál a másodpiacról.
Hogyha megnézed azt, hogy a jelenlegi kibocsátásból milyen kötvények érhetőek el, azt látod, hogy csupán néhány darab van. Lehet kincstárjegyet, diszkont kincstárjegyet, babakötvényt, prémium magyar államkötvényt, bónusz prémium államkötvényt vásárolni, kb. 10 darabot. Viszont, hogyha már megnézzük a másodpiacot, ahol a korábbi kibocsátások, amik tavaly előtt, az elmúlt évek során kikerültek, és még nem jártak le, akkor ez már nem 10, hanem 100 darab kötvényt is jelenthet. Nyilván minél nagyobb spektrumból tudsz választani, annál több a lehetőséged. És így már szóba kerülhetnek a magasabb kamatozású kötvények is. Gondolkozz globálisan. Nem Magyarország körül forog a világ, nem mi vagyunk az egyetlenek, akik kötvényeket bocsájtanak ki. Hogyha elkezdesz globálisan gondolkozni, hiszen minden ország bocsát ki kötvényeket, akkor lényegesen megnőnek a lehetőségek. Két irányba is. Vagy a magyarországinál biztonságosabb kötvényeket tudsz vásárolni, vagy magasabb kamatozásúakat. Hogyha ezeket kombinálod, elkezdesz hosszabb távon gondolkodni, megnézed azokat a kötvényeket, amik 5, 10 vagy 20 évre szólnak, megnézed azokat, amik korábbi kibocsátásúak, és még nem jártak le, és hogyha ezt még felszorozod azzal, hogy más országok is bocsájtanak ki kötvényeket, lényegesen több lehetőséged van. Így az, hogy elérjél 5% kamatot a jelenlegi körülmények között, gyerekjátéknak fog minősülni. Miben segíthet az Investmentors Hungary ebben? Ugye, egy érdekesség, hogy biztos voltál már be a bankban, vagy próbáltál már meg kötvényeket vásárolni, de hogy az most elhangzott információkat még senki nem mondta el neked. Ez azért van, mert ezek olyan információk, olyan lehetőségek, amiknek a többsége Magyarországról, a magyar bankokon keresztül nem elérhetőek. Hiszen, hogyha mindenki a régebbi kibocsátású kötvényeket, a magasabb kamatozásúakat vásárolná, akkor senki nem rakná a pénzét bankbetétbe, senki nem finanszírozná az államadósságot. Így érdekes módon a korábbi, magasabb kamatozású kötvényeket külföldről, például Ausztriából sokkal könnyebben be tudod szerezni. Ez az, amiben mi segítséget tudunk nyújtani. Az Investmentors Hungary személyre szabott pénzügyi tanácsadással foglalkozik, osztrák privátbanki háttérrel. Mélyen hiszünk abban, hogy a befektetési világban a befektetésekről mindannyian másképpen gondolkozunk. Ami neked jó, az nem biztos, hogy nekem jó lesz. Hiszen mások a tapasztalataink, mások a lehetőségeink, mások az igényeink, mások a céljaink. Ezért nem lehet néhány dobozos termékkel ugyanazokat az igényeket kielégíteni. Nem mondhatjuk azt, hogy 5 darab termék jó lesz több millió ember számára. Ezért mi minden esetben teljesen egyedi igényekre szabva gondolkozunk befektetési megoldásokban. Nem csak az számít, hogy egyedi igényekre szabott megoldásokat keressünk, hanem az is, hogy az adott pillanatban mik az elérhető lehetőségek. Hiszen a te igényeidnek megfelelő lehetőségeket össze is kell párosítani az aktuális piaci lehetőségekkel. Hogyha a kettőt összekombináljuk, akkor pontosan olyan ajánlatot tudunk adni neked, ami a te igényeidnek megfelel, a te kockázatvállalási képességedet bírja. Fölkeltette az érdeklődésedet az, hogy hogyan tudnál akár 5% kamatot elérni, ugyanúgy állami garanciával, ugyanúgy magyar államkötvényekkel? Amennyiben érdekes volt számodra, folytassuk a beszélgetést, és vedd fel velem a kapcsolatot. Nagyon köszönöm, hogy meghallgattad az előadást, további szép napot kívánok, remélem, hogy hamarosan találkozunk.